vendégem dr. Volam András, akit elsősorban az esztétika vezető szakorvosának ismerünk, jó néhány különleges fogászati eljárásnak a kidolgozója, a hazai meghonosítója. Számtalan közéleti tevékenység, legalábbis fogászati közéleti tevékenység fűződik a nevéhez, ilyen módon a Dental World kapcsán is sokszor találkozunk vele. Nagyon köszönöm Andrásnak, hogy csatlakozott hozzánk, és rögtön bele is csapnék az első kérdésbe, hogy ha jól látom, akkor otthon van. Ha jól látom, otthon van András? Nem, ez éppen most a rendelő. A rendelőben van. Tehát akkor nem tudok elszakadni tőle. Aha, tehát akkor nem csak workaholic, hanem még dolga is van, ez azt jelenti. Hát nagyon sok mindent készítek elő, és a helyzet az, hogy én úgy gondolom, hogy jó alkalom ez a kényszerpihenő arra, hogy az ember összeszedje a gondolatait szakmai értelemben is, és megpróbáljon el nem végzett feladatokat, meg nem tanult információkat elsajátítani. Tehát lehetőséget is látok ebben a problémában jelen pillanatban. Megy ez a maradjon otthon mindenki kampány. Hogy érzi magát így a világban? Most ugye kiürültek az utcák, kiürültek a rendelők. Milyen érzés, akár magánemberként is, hogy most egy kicsit... Filmszerű, de én azt gondolom, hogy ez megint csak egy lehetőség arra, hogy az emberek megtanuljanak valamit. Nevezetesen azt, hogy ez a föld roppant pici. És egész egyszerűen nagy behatása van mindennek, amit teszünk. Ha egyszer elmúlik a járvány, azért ott lesz a klímaváltozás. Talán lehet, hogy érettebbé válik az egész világ, hogy ezt a problémakört is megfelelően kezelje. Azt mondta, hogy most van idő arra, hogy egy picit olyan dolgokat is elővegyen, amikre egyébként nincsen a napi rohanásban idő. De ha jól tudom, akkor a Volum Dental egy egészen nagy fejlesztés után van most. Most kellene talán berobbanni ezeknek. Hogyan látja a lehetőségeiket? Van esély erre, hogy még ez a befektetéshez nem veszedhetünk? Hát, én azt gondolom, hogy most olyanok vagyunk, mint valami baktérium, lemegyünk spórás alapba, tehát a helyzet az, hogy most nem lehet robbanni, most vegetálni lehet, és az életfunkciókat a minimálisra csökkenteni. Nincs mese, egyszerűen nincsen más alternatíva, úgyhogy ez sajnos ez tény. És önök hogyan próbálják most így az első körben túlélni a helyzetet? Milyen intézkedéseket hoztak? Hát egy csomó fájdalmasat, mert a munkatársaink túlnyomó többsége az fizetés nélkülin van, vagy valamilyen más megoldással, de nem dolgozik. Szóval én azt gondolom, hogy ezek nagyon fájdalmas pillanatok, hiszen évtizedeken keresztül fölépített vállalkozásról van szó, ami most, mint ahogy említettem, spórás alakot kezd ölteni, tehát visszafogjuk az életfunkciókat. Nagyon bízom, hogy azért ez nem fog a világ végzetéig tartani. Kidolgozott egy protokollt, amit aztán közzé is tett az interneten, és ha jól tudom, akkor már egy kiegészítés, egy módosítás is belekerült. Beszéljen egy kicsit nekünk erről a protokollról. Mire jó ez? Kinek ajánlja? Mit kell róla tudni? Hát igazándiból ez valójában egy munkaanyag, így is kezdődik az egésznek a megszövegezése, hogy gondolatébresztésnek szánom és közös gondolkodásra hívom a kollégákat, mert én azt gondolom, hogy nagyon nehéz a higién, és különösen most ezeket a különlegesen strikt higiénés szabályokat betartani. Különféle ajánlások vannak. Nem olyan rég egy zárt csoportban valaki kirakta a francia fogorvosok hasonló jellegű protokollját. Minden ilyen protokoll azt gondolom, hogy azt szolgálja, hogy a munkát végzők és a páciensek egészségesek maradhassanak a kezelésben, vagy ha esetleg valamelyik nem lenne, az ne adja át a fertőzést. De minden ilyen protokoll rákfenéje az, hogy át kell gondolni és be kell tartani. A lehető legnehezebb a higiénés protokollokat, mert a kórokozó az nem visel kis piros zászlót,
nem azonosítható, nem látjuk, tehát gyakorlatilag bakon kell elvégezni. Eszembe jut óriási élmény volt számomra egyetem előtt a János Kórház hasi sebészetnél voltam műtős fiú, és volt egy csodálatos főnővér, egy főműtős nő, és ő például apácától tanulta a műtősnői hivatását, akik úgy tanították meg bemasakodni, hogy bekötötték a szemét, és tintás vízben kellett elvégezni ezt a dolgot. Ahol nem lett kék a keze, ott nem is volt elvégezve a feladat. Ugye mekkora nagy benefit, vagy mekkora nagy helyzeti előny, amikor az ember látja, hogy hová jutott, hová nem. És ugye azon nehéz a mi dolgunkban, hogy egy láthatatlan ellenséggel kell megküzdenünk, ami parányi, és hihetetlen szépen tud terjedni a légárammal. Tehát ezt az egészet próbáltam átgondolni, végigverni azt, hogy hol hibázhatunk, és összeállítani egy ajánlást, a gondolatainkat megosztani, ez nagyon sok hozzászólás is jött, és most készül az újabb verzió, mert azt gondolom, hogy olyan gondolatébresztő megnyilvánulások voltak, amelyek nyomán érdemes tovább bővíteni és módosítani ezt a protokollt. Hát, hogyha valaki majd hasznát veszi részben, vagy egészben felhasználhatja. Azt mondják, hogy ezután, a járvány után már semmi sem lesz a régi. Tehát, ha úgy tetszik, akkor ezek a protokollok, amik most elkészülnek, ezek hosszú időre meghatározó szakmai protokollá fognak válni. Ha jól gondolom, akkor a mostani leírás, a mostani protokoll az inkább a sürgősségi ellátásról szól. Lesz ennek egy olyan változata, ami mondjuk a mindenkor végzett munkába beilleszthető? Vagy gondolja azt, hogy ez a protokoll egyébként aztán be fog épülni a hétköznapi fogászati ellátásba is? Hát ez a protokoll rettentően kínos abból a szempontból, hogy végrehajtása nagyon nehézkes, és rendkívül nagy anyagigényű. Nagyon nagy időigényű. De az biztos, hogy a jelenlegi állapot föl fogja hívni az emberek figyelmét arra, hogy mennyi mindent elkaphatnánk. Ki tudja, mikor jön a következő. Tehát én úgy gondolom, békeidőben kell fölkészülni, és ezek a jelenlegi nehéz pillanatok módot adnak az alapos átgondolásra és a stratégiák kialakítására arra a kegyelmi időszakra majd, amikor nem vadászik ránk egy ilyen fene kórokozó, mint most. De én azt gondolom, hogy valóban sok minden meg fog változni. Valószínűleg a fogorvosok is jobban elgondolkodnak azon, hogy mit kaphatnának el, ugye egyébként mást a pácienseiktől. Arra kérem, hogy egy picit jósoljon. Több szektorban mindenféle kérdőívek terjednek, ahol próbálják felmérni, hogy a jelen helyzetben, hogyha ugyanez az árbevétel szint marad hosszú ideig, akkor meddig tudnak kitartani a vállalkozások. Kérem, mondjon egy becslést, hogy ön szerint hány napig vagy hány hónapig tudnak fennmaradni a jelenlegi praxisok sürgősségi fogászati árbevételből, vagy abból a minimálisból, ami még rendelkezésükre áll. Mivel ez egy jóslás, és nem kell garanciát vállalnom a jóslás tartalmára, gondolom én azt gondolom, hogy nyár végéig valahogy el lehet húzni. Nyilván attól függ, tehát óriási differenciák vannak, hogyha valakinek van egy egyszékes rendelője, amit kialakított a saját lakásában, ahol igazándiból, ha befejezi a rendelést, és nem dolgozik, nincs igazi nagy költsége, ő sokkal tovább fog túlélni. Tehát minél nagyobb egy cég, minél több pénzbe kerül a rendelő föntartása, például az üzemeltetés, az nem tud megállni egy olyan helyen, egy olyan rendelőben, amelyik irodaházban van. Az egy folyamatos pénzkiadás. Tehát ez egy teljesen más élethelyzet. Én azt gondolom, hogy ez szerint nagyon el fog szeparálódni, hogy kinek mekkora terhet jelent a leállás. Én azt gondolom, hogy ez a jelenlegi helyzet azért nagyjából egy kis katasztrófa, vagy nem is kicsi, hanem igazán nagy katasztrófa. Tehát
Kíváncsi vagyok, hogy ki milyen stratégiát fog használni. Mi például az összes előfizetésünket, például különféle szoftver előfizetéseket, mosolytervező program, tehát ezeket a dolgokat egyeljük le, Google hirdetéseket. Tehát ami most nem kell, attól megszabadulunk. Nincs mese. Tehát minden forintra, minden fillérre szükség van, és ez azt jelenti, hogy itt kökeményen vágnunk kell. Hadd kérdezek egy picit a fájó pontra rá. Halljuk a kormányzat részéről azt, hogy munkahelyvédelem. Ön kényszerült arra, hogy hozzányúljon a munkahelyekhez, a munkabérekhez, a létszámhoz? Abszolút, rögtön a legelején. Tehát mivel ugye a mi fejlesztésünk, tehát az új rendelő elkészítése az egy komoly anyagi teher volt, és ezek a terhek nem értek véget, tehát ezek jelenleg is meglévő terhek, és mert nem lehet látni jelen pillanatban, hogy hol lesz ennek a vége, ezért nagyon széles körben kellett hozzányúlnom a dolgozók státuszához, tehát gyakorlatilag szinte mindenki fizetés nélkülünk van. Tehát... Igen, hogy látja egyébként a külföldi fogorvos szénában rengeteg barátja van. Mit mondanak náluk? Hasonló helyzet, egészen más, másképp avatkozik be az adott kormányzat. Szóval a nagyvilágban hogyan próbálnak most túlélni a kollégák? Hát rendkívül nagy a szórás, úgyhogy vannak helyek, ahol nem dolgozhatnak, sürgősséget is centralizálták, például Olaszországban, az olasz kollégák otthon vannak, és nem dolgozhatnak. Az olaszoknál is, osztrákoknál is az állam azért elég sokat tett azért, hogy a dolgozóikat megtarthassák, tehát effektíve pénzt kaptak rá. Egyesült Államokbeli kollégáimmal kapcsolatban egy kollégával beszélgettem, aki New Yorki. Önálló leginkább csak arra voltam kíváncsi, hogy hogy van. Tehát tudjuk, hogy most elég horrorisztikus a helyzet, hál' Istennek jól, de hát sürgősséget el kell lásson, tehát azért ez nála is egy nagyon nagy probléma. Ő önként megy be, tehát nincsen megtiltva egyébként, hogy dolgozzon vagy ne dolgozzon, de hát a jelen helyzetben az emberek csak akkor mennek el New Yorkban, és fogorvos az, hogyha tényleg nagyon muszáj. És ő azért vállalja ezt, mert nem szeretné, hogyha a páciensei a központosított ellátó helyekre vagy kórházakba mennének meg, mert ott azért elég nagy a veszély annak, hogy egyébként megfertőződik. Tehát kaotikus állapotok vannak jelenleg ott. Tehát nagy a különbség országok szerint. Ja, azt hallottuk a kormányinfón nem is olyan régen, hogy június-júliusra várják a járvány tetőzését. Aztán, hogy igazuk lesz-e vagy sem, ezt majd meglátjuk, az idő majd megmutatja. De tegyük föl, hogy igaz ez az állítás, és augusztus végén, szeptember elején elkezd lecsengni a vírus, és mondjuk egy ilyen kora ősszel már kezdünk visszatérni a normális kerékvágásba. Van-e már terve arra, hogy hogyan fogják újra elindítani a praxist? Van-e arra bármiféle stratégia, hogy akkor hogy lehet újra felpörgetni a rendszert? Én azt gondolom, hogy ez semmiképpen sem lesz egyszerű, tehát hogyha valaki itt tényleg a varázsgömböt mondja, hogy előveszi majd és kitalálja a nagy okosságot, abban én nem hiszek, mert nyár végére az emberek már azért valamelyest ki lesznek vérezve anyagilag. Tehát most azért egy nagy recesszió következik. Ez az egyik. A másik, hogy nem hinném, hogy az egészségügyi szakszemélyzet részéről is a bizalmatlanság, hogy elkapnak valamit vagy sem, csak így egyik pillanatról a másikra megszűnne. Tehát úgy gondolom, hogy ki kell dolgozzuk majd azokat az eljárásokat, amikkel nem csak a sürgősségi, hanem a normál teendőink is végezhetők lesznek, hiszen hogyha mondjuk június-júliusban tetőzik a járvány, ősszel esetleg feloldják a tilalmat, de az azért nem jelenti azt, hogy nem eshet be egy-két friss fertőzött a rendelőbe. És nekünk azért arra kell felkészülni akkor is, hogy mindenki, aki bejön, azért az potenciálisan fertőzőképes lehet.
Tehát ez nem lesz egy egyszerű sztori. Tehát az újrakezdés nem lesz egy egyszerű sztori, úgy gondolom. Nagyon sok minden körül fog forogni, hogy mennyire gyakoroljuk be a protokollokat, mennyire sikerül jó protokollokat csinálni. Tehát a páciens bejövetele a rendelőbe, hogy történik. És a másik nagy kör ugye az, hogy kezelés közben az aeroszol képződéssel mit kezdünk. Tehát erre is úgy gondolom, hogy vannak lehetőségek. Hamarost szeretnék megosztani majd egy videót, ami aeroszollal kapcsolatos, és valamilyen alternatívát mutatok be arra, hogy hogyan lehet minimalizálni. De azért olyan sok véletlen történhet. Csak egy példát mondok. Tegyük föl, hogy a páciens bejön a rendelőbe, és ahogy ajánljuk, még a rendelőn kívül fölvesz egy szájmaszkot. És beül a székbe, leveszi azért, hogy 1%-os hidrogénperoxid oldat a löblítsen, ami drasztikusan csökkenti a vírusszámot a szájban. És mielőtt még löblíthetne, a torkára szalad valami, akár egy kis nyál, és egy jó nagyot köhent. És vírusos. Hová teszem ezt a dolgot? Hogyan menedzseli le a rendelő ezt az egészet? Tehát hirtelen egy rendelő, hát magyar fogászati rendelő kezelési nem olyan nagy általában, sehol a világon nem olyan nagy. Mondjuk, mit tudom én, 12-15 négyzetméter, az 3 méteres magassága számítva, ugye egy 50 légköbméter pillanatok alatt beterül a vírusra. Tehát például a protokollnak ez is az egyik sarkalatos pontja, egy kereszthúzatban kell dolgozni. De az egy gyűlöletes dolog. Borzasztó rossz érzés kereszthúzatban dolgozni. Valam, doktor, jósoljon nekem, mondjon egy hónapot. Egy évet és egy hónapot. Most mondott egy varázsigét, hogy amikor majd a nyágimmunitás létrejön, és nagyjából akkor kezdünk visszatérni majd a normál kerékvágásba. Tegye meg, hogy felcímkézi ezt egy évvel és egy hónappal. És tudjuk, hogy ez egy becslés. Én azt gondolom, nem vagyok járványtani szakértő, de az biztos, hogy a különféle oltásoknak a létrehozása, kitesztelése, az nem egy rövid folyamat, másfél évre teszik. Tehát én azt gondolom, hogy egy olyan békeidő, ami már emberileg élhető, és a szakma is visszatérhet a normál kerékvágásba, szerintem valahogy jövő nyáron lesz. Jövő nyáron. Tehát azt mondja, hogy jövő nyárról lehet visszabillenni nagyjából. Szerintem igen. Tehát azért semmi nem azt mutatja a világunkban, hogy ez most csak úgy pikpak megszűnne, nem? Nagyon remélem, hogy az én jóslataim azok pessimisztikusak, és bebizonyosodik majd, hogy esetleg jóval hamarabb is túleshetünk. Talán lehet, hogy lesznek olyan gyógyszerek, amelyek nagyon megkönnyítik ezt a folyamatot, és akkor könnyebben alakul ki talán ez a nyáimmunitás is. Drukkolok magunknak, drukkolok az országnak, és azt gondolom, hogy föl a fejjel, egy járvány sem tartott még örökké. Hát akkor legyen ez a végszó. Köszönöm szépen dr. Volom Andrásnak, hogy velünk tartott a mai beszélgetésben. Fogjuk még itt folytatni a dental.hu YouTube csatornáján, illetve a dental.hu Facebook oldalán. Érdemes mind a kettőre feliratkozni, az egyikre itt kell, a másikra ott, de meg fogják találni majd a megfelelő gombot. Innen folytatjuk. Fogunk hetente jelentkezni újabb és újabb beszélgetésekkel a magyar fogászat prominens képviselőivel. Valom doktornak még egyszer köszönöm, hogy velünk tartott, önöknek pedig, hogy minket néztek. Hamarosan találkozunk, viszontlátásra!